Sziasztok! A mai videóban ismét ellátogattunk a Közlekedési Múzeum raktárába, és elhoztuk nektek a csatorna első moszkvicsait. Tartsatok velünk! Nagy tisztelettel köszöntöm a csatorna nézőit, folytatjuk a kalandozásunkat a Közlekedési Múzeum raktárában. Én Hidvégi János múzeológus vagyok, és ezekkel a csodálatos, szép régi autókkal van szerencsém foglalkozni itt a múzeumban. A moszkvics típusait ugye a kezdeti időkben főleg a művészek, sportolók, stahanovisták részére tették lehetővé, de ahogy növekedett a gyártási kapacitás, ugye egyre nagyobb lehetőség volt a hétköznapi emberek számára is ezeknek az autóknak a megvásárlására, és mondhatni azt, hogy a gyártás viszonylag nagy ütemben fejlődött, mert 1947-től 1952-ig kb. 100 000 darab moszkvics gépkocsit gyártottak le. Már ugye zömében ezekből a gömbölyűbb karosszériás, ponton karosszériás változatokból. A 402-es típus után ugye van egy kis logikai bukfenc, mert ugye nem a 403-as típus következett, hanem a 407-es, ami ugye alig különbözött a korábbi változattól, már ugye kapott az oldalára egy díszlécet, sok esetben kétszínű fényezéssel készült, egy kicsit modernizálták a szerkezetét, azonban ugye túlságosan sok változás nem történt, ami egy jelentős előrelépés volt, illetve hát ugye viszonylag keveset készítettek a kombi karosszériás változatból, amelynél ugye felismerték azt, hogy egy személygépkocsit több célra is föl lehet használni, és ezzel a karosszéria kiegészítése, ez nagyon jó szolgálatot tesz arra, hogy ugye kisebb tömegű áruknak a szállítására, a hétköznapi bevásárlásra praktikusan lehessen használni egy ilyen gépkocsit. Magyarországon is használták ezeket a járműveket. Maga ez a 423-as típus kb. Egy évben, 1957 évben készült, és ugye nem csak a magánszemélyek, hanem bizony a közületek is nagyon nagy számban vásárolták ezeket a gépkocsikat. A 407-es típus tömegével került be 1950 után Magyarországra, ugye a rendőrség viszonylag nagy számba, a taxi vállalat viszonylag nagy számba használta, és népszerű volt a magánhasználatú autója is. Illetve hát a posta is nagyon jelentős számú kombi, és ugye nem csak kombi karosszériás moszkvicsokat használt levélgyűjtés és csomagszállítás céljára. A típust kicsi, apró lépésekben fejlesztették tovább, természetesen ugye a korai időkben sok probléma volt a gumiabroncsokkal, a motoroknak a minőségével, ugye úgynevezett oldalszelepelt motorokat építettek az 1960-as évek végéig az autókba, aztán ugye mikor a felülszelepelt motorral építették meg ezt a gépkocsit, akkor már ugye egy jelentős minőségi javulás történt, és ugye nem csak feltétlenül a belső szerkezetében, hanem a jármű külső megjelenésében is. A volt Szovjetunió ugye viszonylag jó politikai kapcsolatokat ápolt az Olaszországban működő ugye kommunista párttal, és 1964-ben egy nagyon neves formatervezőt, a Pininfarinát kérték föl, hogy modernizálja ennek a gépkocsinak a külső megjelenését, és ugye Pininfarina elvégezte ezt a munkát, és egy nagyon modern vonalú, egy szögletes, mégis áramvonalas vonalú karosszéria született meg, ez volt a 408-as típusú moszkvics, a későbbiekben majd fogjuk látni itt a gyűjteményben álló típusokat. És akkor menjünk és nézzük meg ezeket az újabb típusokat, szerencsére a gyűjteményünkben több ilyen moszkvics típust is őrzünk.
április 4-e volt tulajdonképpen az a ünnep, amelyen azt ünnepeltük, hogy második világháborúnak a harcászati szakasza Magyarországon befejeződött. Ugye onnantól kezdve már nem voltak hadműveletek Magyarországon, és hát későbbiekben, ugye a szocializmus idejében ezt az ünnepet meg kellett ünnepelni, és hát mivel lehetett volna jobban megünnepelni, mint egy remek szocialista autóval. Hát ilyen autó volt a Moszkvics is, amely ugye a moszkvai kis autók gyárába készült, és tulajdonképpen magát ezt az egész gyárat a személygépkocsik gyártására alapították. Mondhatni azt, hogy a Szovjetunió politikai vezetői imádták az autókat. Sztálin személyesen, ugye főleg az amerikai autókat imádta, és megirigyelte tulajdonképpen az autóknak a tömeggyártását is Amerikától, és a Ford gyárral már az 1930-as években szerződést kötöttek 2 autógyárnak a létesítésére. Az egyiket azt Moszkvában építették föl, a második világháború után ez lett a Moszkvics gyár, illetve a másikat kb. 300 kilométerrel keletebbre Nyizsnyi Novgorodban, a későbbi Gorkijban, ugye ez lett a GAZ, a Gorkij Automobil Zavod, ahol ugye a Volgákat, a Ziszeket és a ZIL teherautókat gyártották. Még ugye ez az utóbbi, ez elsősorban haszonjárműgyártásra alakult, a Moszkvics gyárat, a moszkvai gyárat kimondottan személyautók gyártására akarták berendezni. Azonban, ami Amerikában működött, az a volt Szovjetunióban azért nem annyira működött, ugyanis ugye az alapanyagellátás és a beszállítói hálózat megszervezése az teljes egészében hiányzott a rendszerből, ennek következtében maga az autógyártás tulajdonképpen a második világháború utáni időszakig nagyon-nagyon takaréklángon volt, természetesen próbáltak saját típusokat tervezni, azonban nagyon kevés eredménnyel. A nagy változást ugye a háború eredményezte, a Opelnek az Eisenachi gyárából a Kadett típus teljes gyártósorát a volt Szovjetunióba szállították, és ugye itt a moszkvai kisautók gyárába építették föl ezt az egész gyártósort, és tulajdonképpen itt született meg a Moszkvics személygépkocsi. 1947-ben kezdték el a gyártást, és 52-re már 100 000 darab gépkocsit legyártottak. A járműveknek a legnagyobb többségét ugye exportra szállították, többféle néven árusították Belgiumban, Angliában, Hollandiában. Ugye ezeket a gépkocsikat egyrészt benzinmotorral, másrészt dízelmotorral is szállították. Konkrétan ugye Angliából vannak adataink arról, hogy 350 fontért kínáltak egy ilyen Moszkvics személygépkocsit, miközben a Morrisnak a hasonló típusai 450-500 font körül kerültek, tehát lényegesen olcsóbb volt külföldi gyártmányt vásárolni, mint hazai. Jos tahdot ajaa mukavasti, ostamo se. Jos tahdot ajaa hulkeasti, ostamo se. Jo matkaa luistaa ja syytä on myös muistaa sen halpuus näkötehokkuus. Fontos típus volt Magyarországon is ez a Moszkvics gépkocsi. 1950 és 1958 között Magyarországon magánszemélynek nem lehetett gépkocsia, azonban ugye óriási nagy igény lett volna ezekre a járművekre, és hát be kellett látni azt, hogy állami beruházásokkal a haszonjármű gyártás, az autóbuszgyártásnak a bármilyen való erőltetésével ugye nem lehet megoldani az emberek egyéni közlekedését, ezért 1958-ban feloldották ezt a tilalmat, és tulajdonképpen a szocialista piacon belül nem volt másik gyártmány, csak a Moszkvics, amely megvásárolható volt, és mondhatni azt, hogy igen nagy számban áramoltak. Ugye telt múlt az idő, és annak ellenére, hogy műszakilag nagyon jók voltak ezek a gépkocsik, viszonylag nagy szabad magasságuk volt, ennek következtében jó terepjáró képességük volt, és hát azért az utaknak az aszfaltozása azért még akkor hagyott némi kívánnivalót maga után, és hát ugye nagyon jól használható volt vidéken is ez a gépkocsi, azonban ugye nem a külföldi vagy a modernebb típusok voltak az, amelyek konkurenciát jelentettek ennek a járműnek, hanem éppen a hazai, egy másik hazai típus megvásárlása volt. Ugye 1965-ben, 1966-ban tárgyalásokat kezdtek az olasz Fiat céggel a 124-es típusnak a megvásárlásáról.
és ugye megindult ezeknek a Zsiguliknak, később Ladáknak nevezett autóknak a rendkívül nagy sorozatban történő gyártása, és ott már megint egy lépéssel modernebb karosszéria, modernebb motor, modernebb futómű jelent meg a gépkocsiknál. 1967. május 18-a környékén gyártották le az 1 milliómodik példányt ezekből a gépkocsikból, a moszkvicsokból, tehát mondhatni azt, hogy valódi tömeggyártásban gyártották, és tényleg nyugat-európai technikával, technológiával, futószalagon, függesztett konvejorpályákon mozgatták ezeket a gépkocsikat, és így szerelték össze ezeket a járműveket. Azonban az új típusnak a megjelenése megpecsételte ennek a típusnak a további sorsát, és az 1970-es évekre annyira visszaesett a kereslet, hogy tulajdonképpen ugye a Moszkvics, mint önálló márka meg is szűnt, ugye egy kis üzem vagy egy kisebb üzem kezdte el ezt gyártani, ezt az autót, az AZLK nevezetű gyár, amely automobil zavod Komszomolszkaja Lenin nevet viselte, tehát ugye a pártszervezet Lenin tagozatának magyar nyelvben nagyon nehezen értelmezhető ez a kifejezés, vagy legalábbis én nem tudom értelmezni, tehát ők vitték tovább ezeket a típusoknak a gyártását, míg korábban ugye általában 3 betűvel, ugye 408-as, 412-es, míg a korábban 402-es, 400-as, 401-es volt a típusszám, ugye innentől kezdve már általában 4 típusszámmal jelölték a típusokat, bár ugye a márkajel az megmaradt Moszkvicsnak, ugye a gyártmány az már ugye AZLK-nak minősül. Lényegesen lecsökkent a járműveknek a darabszáma, illetve hát egy idő után elkezdték a kis haszonjárműveket gyártani, tehát kis teherautókat, nyitott vagy burkolt zárt csomagtérrel gyártották ezeket a járműveket, ezeknek a típusait később aztán ugye IZS-re változtatták, azonban ugye ezeket a járműveket is nagyon jól tudták használni, főleg a közületek a szállításban. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!